Valahogy vágyál? Vladivostok. Ja, minden olyan van, adjatok már, de hülyek már. Jó, ezt értem. Igen, mert nagyon picike a felülete, hogy kis sebességgel. Igen, de ezért fordalékony. Hát ez a harcigép. Tehát ezeket nem arra csinálták, hanem arra, hogy manőverezzen. Azóta Te is a magassági ítélése nem túl pici, azt néztél? nem. Jó lesz az, Vladimir, jó lesz. Teljes gáz! Nagyon jó! Ne húzd nagyon, ne húzd. Pedig gázon vagy? Jó. Innen jó sokat. Orkönnyű? Nem? Gyere, menjünk ki a pályára. Menjünk ki, hogy tudjon a Vladimir. Olyan van. Kicsi mozdulatok, Vladi, mindig, tudod? Trimmeld. Mi van? Vladimir, mi van? Ne húzd, kicsiket húzd, adjál gáz, finoman adjál. Jó? Nagyon bedugózott, baszki. Fordulóban gázt kell neki adni. Sok gáz. Nem szabad húzni. Ügyes voltál. Leszállsz? Jó van, ügyi vagy, gyerünk. Jó lesz, jó lesz. Aj, bassza. Jó, nem baj, jó van, nem